Mivel a versenyek többsége más sportágokhoz hasonlóan elmaradt az elmúlt hónapokban, az asztali teniszezők sem tudtak más tenni, mint edzeni és edzeni. A férfi válogatott tagjai Budapest, az otthonuk és Nyírbátor között ingáztak, a májusi-júniusi két hét után az elmúlt hetet is a Győrfi Tibor edzőközpontban töltötte a 10 legjobb magyar pingpongozó. A keretben természetesen ott volt a legmagasabban jegyzett hazai férfi játékos, a világranglista 59. helyén álló Majoros Bence is, aki változó hangulatban élte meg a játék nélküli hónapokat. Nem egyszerű, vannak időszakok, amikor az embernek több motivációja van, amikor kevesebb. Ugye most már azért ez egy fél éve megy, nyilván így az első fele azért könnyebb volt, mert alapból a szezon közben nem volt annyira sok időnk edzeni, szóval még pozitív dologként is éltük meg az elején, hogy tényleg van időnk edzeni, nyugival nem kell utazni, viszont ugye ez már egy elég hosszú ideje tart. Még mindig jó az, hogy van lehetőségünk fejlődni, és tudunk tényleg minden aprósággal foglalkozni, de azért most már mentálisan azért kicsit nehezebb. Ami pozitív, az, hogy nekem is elindult a liga, volt egy meccsünk Franciaországban, a másodikat viszont már el kellett halasztani, mert volt egy pozitív eset a csapatunkban. A nyírbátori edzőközpontot nem csak a válogatott használja, az alacsonyabb osztályú bajnoki meccseket ősszel eddig meg tudták rendezni. A MB2-es bajnoki szezon zajlik, a megyei csapatbajnoksága zajlik. Inkább a helykihasználásba érintett bennünket, mert hogy az általános iskolák többnyire bezártak, illetve hát nem engedik be a idegeneket, ezért több csapat is itt Nyírbátorba játssza a mérkőzését, és így szinte maximálisan van kihasználva a hétvégén a termünk, de hát legalább egy lehetőség, hogy a megyei bajnokság tudjon folytatódni, és ne lehetetlenül jön el helyhiányába. A nagy létszámú egyéni versenyeket a szövetség döntési értelmében nem rendezik meg. A top 24-es tornákat viszont megtartják, így november 28-án és 29-én a nyírbátori Győrfi Tibor edzőközpont ad otthont a lányok legjobb 24 ifjúsági korú hazai versenyzőjét felvonultató viadalnak.